Jó, egy kicsit is. Helyek közel? Igen, helyek közel. Jó, én hallom, de... Teljesen jól halljuk. Még egyszer... Jó, csinálj meg még egyszer, elég onnan, ahol elkezdett az is. És kezd el szépen. Simonyi Andreát, a Menetelés az életért mozgalom vezetőjét, Fábry István urat, Csömör-Nagykesség polgármesterét, Kendek Péter lelkész urat, a Csömöri Evangélikus Egyház lelkészét, Pető Gábor plébános urat, a Csömöri Katolikus Egyház plébánosát, a csömöri német és szlovák önkormányzatok képviselőit. Köszönjük, hogy ilyen sokan emlékeznek velünk ebben a kis zsidó sírkertben a 81 évvel ezelőtt történt szégyenletes és tragikus eseményre, a holokausztra. 80 évvel a szörnyű események után a hős zsidó áldozatoknak nevei is felkerülhettek a hősök terén lévő emlékművre, ezzel lehetőséget adva, hogy szélesebb körben ismertek lehessenek az áldozatok nevei. Sajnos az évek során egyre kevesebben vannak velünk, és most már csak egyedül a Fóton élő Burza Emillét, Rozsika nénit tudjuk köszönteni, akinek jó egészséget kívánunk, hogy még sokáig tudjuk együtt elhelyezni az emlékezés kavicsát, itt a temetőben nyugvó, szintén holokauszt túlélő és őt felnevelő nagymamára sírjára. Rozsika néni fogad szeretettel a virágot, melyet Fábry István polgármester úr és Hantos Péter, a Zsittegylet képviselője ad át nagy szeretettel.
Csömör nagyközség számára, Csömör életében különleges jelentősége van ennek a zsidó sírkertnek. Körülbelül másfél évtizeddel ezelőtt kezdődött el az a tevékenysége helyi közösségünknek, amikor különösen nagy hangsúlyt helyeztünk az első és főként a második világháború borzalmainak, emlékeinek megőrzésére, felevelenítésére, az akkori szomorú eseményekkel való foglalkozásra. Több helyen is első és második világháborús emlékhely létesült, a főtéren, az Attila vonalnál, ahol annak idején a szovjet csapatok elkezdték ostromolni Budapestet, de ebbe a sorba illeszkedik a német nemzetiségi önkormányzatnak az a tevékenysége, amikor a Málenki robotra emlékezve az akkori helyi vonatkozásokat próbálták és próbálják feltárni, és most már ennek az eseménynek is, szomorú eseménynek is emléknapja és emléktáblája van Csömörön. Több mint 50, ha jól tudom, csömöri zsidó polgárt hurcoltak el, és döntő többségük nem tért vissza a településre, abba a közösségbe, amelynek aktív, elismert, tisztelt, gyakorlatilag ugyanolyan tagjai voltak, mint vagyunk mi is. Nagyon sokáig keveset tudtunk az itt élő és sajnos Auschwitzba és egyéb táborokba elhurcolt zsidó polgárainkról. A Zsittegylet történeti kutatásainak és sok-sok aktív tevékenységének köszönhető az, hogy most már szinte teljes egészében látjuk azt, tudjuk azt, hogy milyen veszteség érte a települést. Nyilván nem lehet különbséget tenni a világháború különböző hősi halottjai, áldozatai között, de azért mindannyian érezzük, hogy a holokauszt és a zsidó polgárok, sok százezer magyar és sok millió zsidó polgár elpusztítása, embertelen körülmények között tartása, megkínzása egészen más minőséget képvisel, mint a történelem folyamán bármikor, bármilyen pusztítás, emberi csoportoknak a legyilkolása. Én azt gondolom, hogy a Zsittegyletnek nagyon sokat köszönhetünk, nem csak azért, mert emlékezni tanítanak minket, és a csömöri zsidó polgárok emlékét őrzik, hanem azért is, mert évről évre és évközbeni tevékenységükkel felhívják a figyelmünket arra, hogy milyen borzasztó következményei vannak az ilyen ideológiáknak, az embert pusztító ideológiáknak, hiszen most már előre kell néznünk, és minden erőnkkel arra kell koncentrálnunk, hogy soha semmilyen körülmények között ne történhessenek ilyen borzalmak, sem Csömörön, sem az országban, sem a világban. Én bízom abban, hogy a Zsittegylet aktív tagjai még sokáig végzik ezt a tevékenységüket. Én azt gondolom, hogy megköszönhetjük nekik az elmúlt évek, évtized munkáját. Minden évben szorgalmasan készülök arra, hogy itt valami tartalmas mondani valót tudjak nektek elmondani, és minden évben egyre nehezebb újat mondani. Most is írtam egy beszédet, ami nekem nem tetszett. Sokat gondolkoztam rajta, mert nem akartam azt, hogy az én saját életem problémáját kivetítsem bárhova. De aztán mégis úgy döntöttem, hogy legyen, mert azt hiszem, hogy ez egy tipikus zsidó családi kép, ami a mi családunkban történt. Kezdeném azzal, hogy édesapám Jássági faluban élt a háború előtt, feleségével, 12 éves kislányával és édesanyjával. Volt egy fűrésztelepe, ami nagyon jól prosperált, jártak oda a különböző vidéki falvakból is vásárolni, tehát viszonylag normális, jó életet éltek. De 1943-ban kapott egy sorsbehívót a munkaszolgálatra, aminek az lett az eredménye, hogy Borba ment a részbányába, Borba vitték a részbányába
ahol Radnótival együtt szenvedte végig. Én 12 éves voltam, amikor először mesélt ezekről a dolgokról. Bocsánat, hogyha elcsuklik a hangom, az a hangtechnikusnak a hibája, nem az enyém. Sokat mesélt erről, de 12 évesen nem tudtam felfogni azt, hogy mi az, hogy kikötés, mi az, hogy éhezés, mi az, hogy korbácsolás. Valahogy olyan kalandosnak tűnt a dolog, de igazából nem fogtam fel. Bevonult munkaszolgálatra a táborba, és csilletologatás, részbányászat, illetve minden, ami ezzel a dologgal járt. Nagyon megviselte, lefogyott, csont és bőr volt, mikor végre hazatért. Ez a hazatérése ez úgy történt, hogy a felszabadító hadsereg, mikor közeledett, a németek menekítették a bori tábort, 2 lépcsőbe. Az első lépcső az Bécs felé ment, ebbe volt Radnóti is, tudjuk az ő sorsa mi lett. Édesapámék második csoportban voltak, őket pedig felszabadította egy szerb partizán sereg. Sikerült eljutni a lakóhelyére, a faluba, ahol élt. Itt viszont mi fogadta őt? Egy lerabolt ház, híre annak, hogy a feleségét, gyermekét és édesanyját elvitték. És ebből a helyzetből kellett neki felállni. Édesanyám egy tipikus zsidó családban élt itt Pesten, 4 testvérével, édesapjával, addig, amíg aztán férjhez ment 1942-ben, és az édesapját, az én nagyapámat buszról szedték le a nyilasok, és soha többé nem látták. Én akkor találkoztam vele először, amikor Auschwitzban voltam, és a nevét megláttam a táblán. ...42-ben anyám férjhez ment, mint említettem, és a férje szintén kapott behívót Sopron-Kőhidánál. Ért vége az élete, nem tudjuk, hogy milyen körülmények között halt meg, de édesanyám a gettóba, a budapesti gettóba tudta meg, hogy mi történt. 2 ilyen sors, aztán egy ismerős segítségével találkozott, apám és anyám, és összeházasodtak, a Jásságban, a faluban éltek egy darabig, amíg aztán nem jött egy második csapás, az államosítás. Az államosítással apám elvesztette az üzletet, és kénytelen volt állami szektorba elhelyezkedni. Nekem az álmaim az volt, hogy valamilyen biológiai tevékenységet akarok folytatni nagykoromban, felnőtt koromban, ezért biológus, állatorvos, vagy valami hasonló szakmát szerettem volna. De mivel, hogy anyám egyedül nevelt, egy nagyon kis fizetésből pénztáros volt egy üzletben, ezért azt kérte, hogy fiam, olyan szakmát tanuljál, amiből aztán minél előbb pénzt tudsz keresni, mert én nem bírom a tanításodat folytatni, finanszírozni. Így mentem technikumba. Elvégeztem a technikumot, aztán fölkerültünk Pestre, és itt már próbáltam beilleszkedni a normál világba, és azt hiszem, hogy azért még így is, hogy nem biológus vagy orvos lettem, ezért megtaláltam a helyemet. Mindezt azért mesélem el, mert édesapám azt mondta nekem, amikor 11-12 éves koromban, hogy fiam, te zsidó vagy. Ez sem szégyelni, sem büszkélkedni nem lehet ezzel. Úgyhogy ne vegyék ezt nekem dicsekvésnek, hogy én most ezt elmondtam önöknek, és nagyon köszönöm, hogy meghallgattak, még úgy is, hogyha egy kicsit nehezemre esett a beszéd. Köszönöm szépen. Soha többé, soha.
Köszönöm. Van, aki már soha többé. S vannak, akik minden éjjel ordítanak álomtömbé nehezedett reszketéssel, és mint a pólyás bevizelnek. Bevagoníroznak minket. Izzadt álomból viselnek sárgafoltos véres inget. Rámpát látnak hévben, mávban, tarkólövést, szappant fürdőt, tegnaptalan jövőt, mában és kínhalált, ostort, füstöt, új sütetű gázkamrákat, lámpaernyőt, fogsorfüggőt és mosolygó katonákat. Soha többé nem alszanak. Bárha szülnek és szeretnek, gyerekükkel maragszanak, tervezgetnek és nevetnek. Így lesz immár 1000 évig. Álva halnak Appelplatzon, súlyt cipelnek sárban sérvig. Hol a gyerek, hol az asszony, az emberek, gazemberek, az állat is mind csak vérebb, patakocskák, vértengerek, és a lányok, és a vének. Lassan elfogy minden nedvük. Oly szikárak, mint a talpfák. Kegyelet kavicsból kapják a kegyetlen töltésszobrot. Mert kővé dermedt a lelkük. És a lelki furdalásunk illékony, folyékony sínpár a semmibe.
Érzések kavarodnak bennem, mert olyan impressziók jönnek itt önök között, amelyek hatására nehéz megszólalni. Elkészítettem egy beszédet, valószínű, hogy fogok ragaszkodni hozzá, hogy ne vigyenek el az érzések, de valamit azért szeretnék elmondani. Azt, amit itt hallottunk polgármester úr beszédéből, azt, amit itt Emil, amit te most itt elmondtál, azt a szüleink generációja után következő generáció, te, én, ő, Rózsika néni, és nagyon sokan mások folytathatni tudnánk. És ha mi ezt folytatnánk, akkor nagyon hosszú ideig itt lennénk, akár hetekig, hónapokig. Hisz egyforma volt a szüleink generációjának, nagyszüleink generációjának a sorsa, de mindegyik egy más történet, egy tragikus és nagyon szomorú történet, kinek végül halállal végződött a sorsa. Nagyon sokaknak, a túlnyomó többségnek, de mindannyiunkról el tudnánk mesélni hasonló történeteket, főleg annak a 430 000 elpusztított vidéki zsidónak a történetét, de ugyanez vonatkozik akár a fővárosi, akár más városokban való zsidók életéről, tragikus életéről. Európában, folytatódott itt az országban nálunk is. És mégis fölhangzott egy országnak a himnusza, egy népnek a himnusza, amely azt mutatja, hogy élünk. Él a zsidóság a világon, él az országunkban, Izraelben, él Magyarországon, a magyar zsidók országában is. És ennek így kell lenni. Hosszú távon, vagy az örökkévaló, vagy a sors, mindegy, hogy nevezzük, de igazságot szolgáltat. 81 év, azt hihetnénk, hogy az idő, az eltelt évek enyhítenénk a veszteség fájdalmát, gyógyítanák a lélek sebeit. De nem így van. A gyász nem csitul, a vesztesség súlya nem csökken. A szomorúság, amely a vészkorszak ártatlan áldozatai miatt lakozik bennünk, ugyanúgy ott van ma is, mint akkor, amikor én például kisgyerekként először emlékeztem édesapám mellett, állva a győri mártírokra a győri temetőben. Nem hallgathatunk a 20. század szégyenéről, a gyűlölet tombolásáról, amely hazánk zsidó közösségét is gettóba kényszerítette, haláltáborokba hurcolta. Elődeink oly sokáig hittek abban, hogy Magyarország más lesz, mint a többi ország, hogy munkájukkal, a közösség iránti elköteleződésükkel megérdemelt bizalomvédelmet jelent van. Nem így lett. 5 millió ember. Alig ha van közöttünk olyan, aki ezt az embertömeget el tudná képzelni. Ha mégis sikerül elképzelnünk ekkora sokaságot, nem szabad arctalan tömegekre gondolnunk. Ők családok, gyerekek, szerető szülők voltak. Ugyanolyanok, mint bármelyik nem zsidó szomszédjuk, munkatársuk, barátuk. Ugyanolyanok, mint a többségi társadalom, amely kitaszította magából őket. Kitaszította és a halálba küldte. Most ránk, a túlélők leszármazottaira hárul az a kötelesség, hogy emlékezzünk és emlékeztessünk. Mert emlékeznünk és emlékeztetnünk kell mindenkit arra a gyalázatra, ami megtörténhetett a hazában a zsidósággal a 20. század 30-as, 40-es éveiben. A vészkorszak tragédiája nem csupán több százezer élet elvesztése, a Shoah tragédiája nem csak az ő haláluk, nem csak a szeretteik meggyilkolása miatt meggyomorított életű túlélők szenvedése,
nem csak a mérhetetlen fájdalom generációkon keresztül öröklődő rémülete. Fontos tudatosítani, hogy a vészkorszak nem a zsidók, vagy nem csak a zsidók, hanem az egész magyar nemzet vesztesége is. Én nagyon szépen köszönöm önöknek, hogy meghallgatták a hosszúra nyúló gondolataimat. Hálás vagyok önöknek ezért, és hálás vagyok, hogy itt lehetek. Köszönöm szépen! Ma mindannyian azért vagyunk itt, hogy a Csömörről elhurcolt zsidó lakosokra és a többi közel 600 000 magyar áldozatra emlékezzünk. Hogy 81 év elteltével is megemlékezzünk a történelem egyik legsötétebb időszakáról, amelyben milliók vesztették életüket gyűlölet és előítéletek miatt. A megemlékezések alkalmaikor nem csak az áldozatokra emlékezünk, hanem a múlt fájdalmas tanulságaira is. Mint tudjuk, a holokauszt számos népcsoportot, köztük a zsidóságot, a romákat, a fogyatékkal élőket, a szexuális kisebbségeket és mindenkit érintett, akit a náci rezsim nem kívánatosnak bélyegzett. Ez a történelmi tragédia egyértelmű üzenetet hagyott ránk, hogy a gyűlölet, az előítélet és a megkülönböztetés milyen pusztító következményekkel járhat.
Kedves egybegyűltek! Rettenetes belenézni a holokauszt tükrébe. A gettóba zárt milliók, a menetre kényszerített százezrek, milliók szenvedései. A marhavagonokba tuszkoltak százezrei, milliói. Azok a rettenetes csarnokok a ázuhanyrózsákkal, a kazánokba dobott emberi testekkel, a halomba dobált, csontászott testekkel. Leírhatatlan, kibeszélhetetlen szenvedés és kegyetlenség. Rettenetes belenézni úgy a holokauszt tükrébe is, hogy itt ebben a temetőben most egészen másnak kellene lennie. Sokkal több sírnak, akik az élet normális, Isten adta menetében az élettel betelve elhunytak, és itt Csömörön, ahol éltek, ahol megélték életüket, vannak a föld alatt. És gyermekeknek, unokáknak kellene itt lennie, akik látogatják és elhelyezik az emlékezés köveit. Rettenetes belenézni a holokauszt tükrébe, mert a képen bizony más is látszik. Ott a háttérben. Rendesen felöltözött, bár persze a maguk életének terhei alatt időnként megmörbülő embereket is látunk. Olyanokat, akik csak félrefordították a tekintetüket, amikor a szomszédot vitték el. Olyanokat, akik talán elképzelni sem tudták, mi történik valójában embertársaikkal. Olyanokat is, akik sejtették, de csak közönösen szemlélték mindazt, ami körülöttük másokkal történik. Látunk olyanokat is, akik nem vették észre, hogy a szavakba, közbeszédbe, majd aztán törvényekbe szüremkedő gyűlölet hová vezethet. És persze olyanokat is látunk, akik tudták, sőt akarták, tették. És a háttérben ott a 1,5 évezredes keresztény Európa, az 1000 éves keresztény Magyarország. És a háttérben látszik ezen jól öltözöttek otthonában a polcon a Biblia, a falon a kereszt vagy a háziáldás. És megtörtént. Ezzel a háttérrel, ebben a háttérben, milliók félrenézésével, cinkos hallgatásával, vagy éppen nagyon is naív, aktív közreműködésével. Rettenetes belenézni a holokauszt tükrében, mert abban azokat is látjuk, akik sorsa, szenvedése, kiszolgáltatottsága, ellensége, faragottsága ma néz vissza ránk. A képben, a háttérben ott látjuk a mai gyűlöleteinket, mai közönyeinket, mai cinizmusainkat, magunkat. És talán csak reméljük, és talán csak megértve a megválaszolhatatlan miérteket, ezekben a megválaszolhatatlan miértekben, hogy miért engedte az Isten, miért tehettük ezt meg, ebben talán valami összeér a lelkünkben. És talán velünk, bennünk, közöttünk történhet másként. Benedek Ignác, Blumenthal Morné, Blumenthal Zoltán, Feuermann Georgina, Feuermann Lipót, Feuermann Lipótné, Feuermann Karolin, Fischer Földes Endre, Fischer Földes Rezső, Fischer Földes Rezsőné, Fischer Földes Benő, Freiser Imre, Freiser Imréné, Gál Mártonné, Goldman Henrik, Grünfeld Lipót, Grünfeld Lipótné, Handler Rezsőné,
Hunval György doktor, Hunval T. Antal doktor, Heizler Sándor, Hirschfeld Mór, Kertész Béláné, Kertész Judit, Krausz Rezsőné, Krausz Olga, Krausz László, Krausz Rózsa, Langer Vilmos, Langer Vilmosné, Lővi Dávid, Lővi Ignác, Lővi Lipót, Lővi Zsuzsanna, Major János, Major Tamás, Pfeffer Erzsébet, Pfeffer Józsefné, Polányi József, Policer Borbála, Policer Klára, Policer Ármin, Policer József, Policer László, Rácz Anna, Rácz Imréné, Kvit Józsefné, Szamsejni Lajos, Zinger Imre, Sklarovics Karolin, Tusák Dezső, Weiss Márton, Weiss Miksa, Weiss Miksáné, Weiss Mártonné, Weiss Áron, Weiss Sámuel, Weiss Ármin, Wagner Éva. Lelkük legyen bekötve az élet kötelékébe. El Molirachamim, Shaychein, Bamraimim, Hametzim Nuchnechaino, Tachas Kanfei Chashcheno, B'malais Kedaishim, Utehairim, Közajhár Orakea, Mirim Umaserim, Lenishmai Sriva Voice Amho Beis Israel, Hanoshim, Venoshim, Ovais, Vimochais, Achim, Vayais, Neorim, Unorais, Tinaikais, Vejaniak Shodayim, Vesitzrai, Bitzrai Chachaim, Esnishmosom, Vegan Eden Techemenochosom, Adonai Unalosom, Yonua B'Sholayim Be'olamim, Im Kol Acheinu Shenesfu Alamom, V'Naimar, Amen. Köszönjük az önkormányzat folyamatos támogatását, a Mazsihisz, az életmenete és az Emlékezzünk és Emlékeztessünk kuratóriumának, valamint a helyi polgárőrség és a művelődési ház tagjainak segítségét. Köszönjük Önöknek, hogy velünk töltötték a mai délután, köszönjük a közreműködőknek, hogy szabad idejüket áldozták a rendezvény sikeréért. Vannak idők, mikor menni kell, mikor feltűnik a házfalán a jel. Nem volt már egészen fiatal, s úgy éreztem, majdnem belehal, mikor a sínek mellett állt egy hajnalon, azon a 100 éves pályaudvaron. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, ez a föld már nem az én otthonom. Elbúcsúzom, elbúcsúzom,
elbúcsúzom, de a szívemet örökre itt hagyom. De a szívemet örökre itt hagyom. Az utcákon a gyűlölet vonult, s a láthatáron felizzott a múlt. Érezte, hogy most már menni kell, mert mindig ugyanúgy kezdődik el. Csak ott áll egy hajnalon, azon a 100 éves pályaudvaron. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, ez a föld már nem az én otthonom. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, de a szívemet örökre itt hagyom. De a szívemet örökre itt hagyom. Nagy volt a zaj a pályaudvaron, s mintha már ott állt volna rég. Egy régi film, egy furcsa film, s ha ismerősnek tűnt a kép. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, ez a föld már nem az én otthonom. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, de a szívemet örökre itt hagyom. De a szívemet örökre itt hagyom. Vannak idők, mikor menni kell, mikor feltűnik a ház falán a jel. Nem volt már egészen fiatal, s úgy éreztem, majdnem belehal. Mikor a sínek mellett állt egy hajnalon, azon a 100 éves pályaudvaron. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, ez a föld már nem az én otthonom. Elbúcsúzom, elbúcsúzom, de a szívemet örökre itt hagyom. De a szívemet örökre itt hagyom. Hát akkor a legjobbat kívánom. Hát legeslegszebben. Köszönöm szépen. Még nem gyülekezetről jöttem. Mikor van most a próbát kell?